Nos, mutatom nektek a történet lényegét. Nem tudom, mennyire fogja most adni a monitor, de azért mutatom. Ha figyelitek, most össze-vissza ugrál a kép, de ott van az OK Ready, meg elkezdem dolgokat kiírni. Ez azért van, mert nincsen rajta billentyűzet. Ha kiveszem belőle a 8255-ös párhuzamos interfész IC-t, akkor szépen ott van az OK Ready, megjelenik egyébként. Na még egyszer, ott van OK Ready, tehát elvileg a gép elindul. Tehát a gép elvileg elindul, tehát most már van életjel. Ez azt jelenti, hogy a ROM-ok valószínűleg rendben vannak. A ROM-okat végignéztem, egy darab hibás ROM-ot találtam a gépbe. Tehát egy darab hibás ROM-ot találtam a gépbe. Amit nem tudom megmondani, ezek a RAM foglalatok valami katasztrofálisak, mert az egész összes foglalat, ami benne van, annyira silány, komolyan mondom nektek, annyira silány a minőséget. Van olyan IC, ami így féloldalasan áll, és akkor tudod nyomkodni, és akkor így billeg az IC. Mozog a foglalatban. Tehát most nyilvánvalóan ennek a kontaktja nem tudom, hogy rendben van-e. Mindenesetre a gép valami próbál éledni. Ám de, van egy nagyobb probléma, mégpedig a tápellátás. Láttátok, be tudtam kapcsolni a gépet, de rendkívül sok áramot vesz fel a gép, ami viszont probléma. Ez azt jelenti, hogy 12 volton felvesz 1,5 ampert az alaplap úgy, hogy nincs rajta az interface board és nincs benne a basic cartridge. Ezzel elmondom, mi a baj. Ezzel az a baj, hogyha 12 volton fölvesz 1,5 ampert a gép, az azt jelenti, hogy itt a 12 volt és mínusz 5 voltos ága az minimális áramot vesz fel, tehát az ilyen milliamperekben mérhető, tehát az áramnak a nagy része az ugye az 5 voltos ágon megy. Ez azt jelenti, hogy olyan 3 amper megy az 5 volton. Úgy, hogy nincs rajta az interface board, ami tele van IC-kkel, meg nincsen rajta a ROM cartridge, ami tele van 2708-al, ami zabálja az áramot. Tehát nem értem igazából, miért vesz fel ennyi áramot, mert elindul a gép és nincs benne melegedő IC egyébként. És ugye a legnagyobb probléma az egésszel, hogy megnéztem, a gyári tápegysége elvileg 5 volt 2,5 amper. Tehát 2,5 amper kell neki tudni 5 volton. Ez most már többet vesz föl. Úgy, hogy nincsen rajta maga az interface board, ami, hát mutatom nektek, nem kevés IC-t tartalmaz. Plusz a basic cartridge, ami tele van ROM IC-kkel, ami zabálja az áramot. Úgyhogy, hát nem tudom, ez a tápegység megoldás biztos, hogy nem lesz jó, tehát ezt vissza ki fogom belőle szerelni. Itt valami teljesen más megoldást kell kitalálnom erre, úgyhogy ez még egyenlőre kérdés, hogy lesz belőle a tápegység. Mert ez most azt jelenti, hogy így egy külső tápegységet kell hozzá kreálnom, ami azért jelentősen komplikáltabb történet, mint amit én ezt így gondoltam. Ez a tápcsatlakozó nem jó, a gyári tápcsatlakozójához nincsen másik rész, tehát ide kerítenem kell egy olyan tápcsatlakozót, amit ide fel tudok szerelni, képes bevinni a 3 tápfeszültséget, és kell egy olyan tápegységet kreálnom, ami megfelelő áramerőséget bír biztosítani ehhez a géphez. Pluszban rendbe kell tenni a billentyűzetet, hát azt kell, hogy mondjam, van ezzel a géppel baj, de rendesen. És ennek a PMD85 alaplapjának még mindig keresem a problémáját. Pontosabban hát új problémával szembesültem. Ugye a tápegységet az én elgondolásom alapján összeépítettem, tehát megépítettem bele egy ilyen táp modul részt, ugye, ami így néz ki, ugye ide építettem, ami kapcsolódó stabilizátorokkal vannak ellátva, de hát nem nagyon jött be az elgondolásom. Ugye a gond a következő, nem bírja magát a terhelést. És ugye az eredeti elgondolás az volt,
hogy egy 9/12 voltos DC táppal megjáratom. Először az volt, hogy 12 voltos táppal megjáratom, és akkor a plusz 12 volt majd megvan, ebből előállítok 5 voltot, illetve a mínusz 5 voltot, és akkor nagyon jó lesz. De ez nem jött be ez a megoldás, mégpedig azért, mert hiába például az 5 voltos stabilizátor is, azt hiszem ez 3,5 amperes stabilizátor, olyan szinten melegszik, annyira fűt, hogy ezt nem ítélem úgy, hogy ez hosszú távon ki fogja tudni elégíteni a gépnek az energiaellátását, anélkül, hogy ez meghibásodna. Tehát túlságosan nagy az áramfelvétele. De miért is van ez? Hát én is most nézegettem át, és most kezdtem el utána számolgatni. Sajnos az a baj, hogy a dokumentációk nagyon-nagyon ellentmondásosak, illetve hiányos. Tehát például a tápegységről túl sok szó nem esik a dokumentációkba. És ugye a gond ott kezdődik, hogy elkezdtem utána nézni a gépeknek a felépítésének, és ugye van a PMD 85.1, 85.2, 85.3. A három géptípus alapvetően ugyanaz, a különbség az 1 és a 2 között az a billentyűzet kialakításban van. A 2-3 között, illetve már ott a használt integrált áramkörökben is van módosítás, illetve a tápegységek is módosultak. Ugye emiatt, ha az ember rákeres, hogy milyen tápegység kell a PMD 85.2-höz, tápegységről nagyon nincsen semmi szó. Én találtam egy leírást, és akkor kiderül, hogy az egyébként a 3-hoz való. Persze a leírás ezt nem mondja, csak annyit, hogy PMD 85-höz, és utólag kiderült, hogy egy jóval nagyobb teljesítményű táp kell. Tehát ugye, azt, ha jól emlékszem, ilyen 40 watt fölötti tápegység kell. De most ugye ez sem mond semmit, mert találkoztunk már ilyennel, hogy ráírnak 30-40 wattot a tápegységre, és korán nem vesz fel annyit maga a számítógép. Na hát ez igen. Tehát ez igen, és mégpedig azért, mert gyakorlatilag ebbe a gépbe végignéztem az egész gépet, egyetlen egy LS szériájú IC sincs, mint szimpla TTL. Ugye a TTL, ugye az LS az ugye az alacsony fogyasztású Schottky lenne, a sima TTL-eknek jelentősen nagyobb a fogyasztása, pluszban ugye beleraktak ugye 3x8 darab, tehát 24 darab 41-16-ot, ami szintén jelentős fogyasztással bír, illetve EPROM-nak 2708-ak vannak, amik szintén jelentős fogyasztással bírnak. Megjegyzem zárójelben, például a magyar gépek között egyelőre a Triton kompiban van ilyen EPROM. És ott is melegednek, kegyetlenül melegednek az eredeti kompiba. De maga a processzor ugye 80-80-as processzor van, az is jobban melegszik például, mint egy Z80. Tehát összességében az áramfelvétel csak magának az alaptapnak az 5 volton szimplán bőven ilyen 2 amper fölé kúszik föl. És ugye ennél már hiába 3,5 amperes stabilizátor, ugye rendesen melegszik. Még ezt lehet, hogy elviselni, csak ugye a gond ott kezdődik, hogy ehhez a géphez még van egy jelentős nagy interfészpanel, illetve van egy ROM modul, ami tele van 2708-al. Tehát ezt át kellett értékelnem ezek után, hogy ez a megoldás így nem jó, és a tápot át kell építenem, és hát tetszik, nem tetszik, egy ilyen tápegységet fog kapni. Ez a tápegység 5 volton tud 5,5 ampert, a többit plusz 12 volton 2 ampert, a segédtápoknál fél ampert, az már teljesen jó lesz. Ugye ennek el kell bírnia magát, ez egy 60 wattos táp, ennek el kell bírnia magát a számítógépet. A távcsatlakozó viszont ebben az esetben nem jó, az a DC plug, és itt megint egy olyan módosítást készítek a gépbe, ugye ez egy PMD 85.2, viszont a PMD 85.3-ban módosítottak a távcsatlakozón, egy ilyen fordított DIN lett a távcsatlakozója, és ugye ez a távdugó, és ilyet lehet kapni még, nem egyszerű, de még ilyet azért lehet kapni, és az az igazság, hogy egy normál, hát ugye rendes DIN dugót, egy APA dugót kell majd egy kicsit preparálnom, és az lesz beépítve ajzatnak, de hát ez már kivitelezhető, és akkor gyakorlatilag így ezzel olyan lesz, mint az eredeti megoldás. Úgyhogy most ezt fogom kivitelezni, mert egyszerűen nem tudom az alaplapot tovább javítani. Az alaplap nagyon bizonytalan. Van életjel, beugrik néha a kép, de össze-vissza ugrál. Próbáltam a billentyűzetet rádugni, már pár billentyűt megcsináltam a billentyűzeten, de egyszerűen nem reagál rá semmit a gép, úgyhogy ott is gond lehet, ugye nyilván a billentyűzet sem egy egyszerű feladat, azért nem is folytatom tovább, mert 80 valahány gombot meg kell rajta csinálni. Ha végképp nem tudom a gépet valami oknál fogom megjavítani, akkor az egy nagyon felesleges munka, úgyhogy egyenlőre most ezt az alaplapot megpróbálom tényleg úgy rendbeszedni, hogy ez üzemképesen, stabilan működjön.
Gyanítom egyébként, hogy az instabilitását a RAM foglalatok okozzák, úgyhogy nagy valószínűséggel, ha a tápot rendbe teszem, akkor hát ezeket a foglalatokat, most nézzétek meg megint egy rahagylé foglalatot, ki kell belőle szerintem szedni, mert ezek a foglalatok, én nekem az a meglátásom, hogy ezek okozzák a problémát, mert nem valami bizalomgerjesztőek. Nem tudom, hogy fogom tudni kivenni a foglalatokat, majd meglátom, hogy ki tudom-e szedni úgy, hogy fölfelé, és akkor utána a lábakat egyesével meg fogom látni. Úgyhogy most nekiállok a tápcsatlakozót megcsinálni, meg utána rá tudja kötni egy ilyen tápot, vagy persze ehhez csinálok egy dobozt, stb., de az már későbbiekben, úgyhogy nézzük meg ezt a tápot, hogyan tudom átalakítani. Most hát a részeredményeket mutatom. Levágtam a Tuel dugónak, így ezeket tehát ketté vágtam a belső ilyen fém részeit, ezt ugye minidrillel, mind a két palástot. Kivettem ugye magát a minidrillnek ezt az 5-ös tüskéjét. Van itt egy ilyen kis, ez nyáklemez gyakorlatilag, ehhez lesz forrasztva, és akkor tulajdonképpen most azt fogom csinálni, hogy itt megpróbálom összeállítani a csatlakozót. Itt egy kis satuba már előónoztam, és ugye ebbe fogom megpróbálni összeállítani. Az első dolog ez lesz, hogy ezt a csatlakozót összetesszük, vissza belerakom a helyére. Ez, ha minden jól megy, akkor ide még neki érnek most szépen vissza kéne illeszkedni. Így van. Ugyanúgy ennek a részének is. Úgy, és ezt én a satuba így bele fogom fogni. Megpróbálom olyan magasságig leengedni, ahogy ez a cucc lesz. Annyit rontottam el, hogy ezt át kéne előtte dugni rajta. És valahogy így belenyomjuk, ameddig lehet. Remélem, hogy elegendőre ki fog jönni maga a csatlakozó, mert ugye ennek ki kell, tehát bele kell tudni menni, és még ott még lehet, hogy mindig süllyeszteni kellene egy kicsit. Na majd meglátjuk, hogy tudok-e. Mégpedig nem úgy, hogy ha ezen én forrasztok. Itt tudok rajta engedni. Reményem szerint itt is. Jó. Még mindig kéne egy kicsit. Így. Elvileg már kivehetjük, és meg tudom egy picit igazítani, mert látom, hogy kicsit el is ment itt a fémház. Szóval ezt úgy csinálom, hogy ezt így kell befognom, és hát megpróbálom leforrasztani itt, és reméljük, hogy jó lesz. És hát ugye ilyen lett, és hát ugye ezt fogom most felszerelni itt a gépházra, majd is mindjárt meglátjuk, hogy fog ezt tudni kinézni, és akkor elvileg ugye ezt ebbe én így bele tudom dugni, ha minden igaz.
Így van, tehát ez ide elvileg belemegy. Nos, elkészültem a csatlakozóval, ugye így néz ki, tettem rá zsugarcsöveket, ugye ezt az ajzatot azért tettem rá, hogy amíg forrasztom, a tüskék nem mozduljanak el, de ezt ezek után most már le lehet húzni. Ugye a vezetékeket előkészítettem, és most már behet be a gépbe. Az eredeti kiosztást megnéztem, ez alapján fog ide bekerülni, és akkor ide most én ezt becsavarozom. Nos, elkészültem, ugye ilyen lett a távcsatlakozó dugó, így néz ki a gépem, mutatom nektek. Ugye egy picit kiáll, ugye ide lehet csatlakoztatni. Amikor összerakod a gépházból, egy körülbelül 1-1,5 mm-re áll egy picit ki a csatlakozó. A tápegység az ugye itt van, kapott hozzá egy tápkábelt. Tudom, most rögtön meg fogtok szólni, mert nem földelt a tápkábel, csak egy szimpla ilyen kétvezetéses tápkábel. Majd meglátjuk, hogy ez marad-e. Ha ez marad, ez a földeletlen táp, akkor ugye ezt a tápot földelni kellene, akkor nem is tudom, hogy hogyan lesz, akkor biztos, hogy műanyag burkolatban lesz a táp, de még gondolkozok rajta, hogy hogyan csinálja meg a tápzsinórját. Az is lehet egyébként, hogy kap egy rendes földelt tápkábelt. Most egyelőre bekötöttem egy ilyet, lehet, hogy egy PC tápkábelt fogok egyébként bekötni. Több mint valószínű, azon van földelés, és akkor a földelés is meg van oldva. Nos, egyébként kipróbáltam a táppal, ráraktam a billentyűzetet, és úgy néz ki, hogy működik. Most még az a bizonytalanság sem nagyon volt. Ami egy picit zavar, hogy a videójel nem valami erős, úgyhogy majd még azon lehet, hogy kell lesz játszani, valami kis moddalást kell rajta csinálni. Ráraktam egyébként a basic modót, úgy néz ki, hogy azzal is működik, tehát a táp úgy néz ki, hogy ezzel már bírja, úgyhogy meglátjuk. Most meg fogom nézni az icceknek a foglatait is még, nem biztos, hogy kicserélem, lehet, hogy meg fogom próbálni azt, hogy minden egyes icének lepucolom a lábát, ilyen drótkorongos megoldással, és akkor utána visszarakom a foglatba, és meglátjuk, hogy mennyire stabil. Hát meg fogom úgyis járatni itt egy kicsit, és akkor majd meglátjuk, hogy mennyire lesz stabil ez a dolog. Úgyhogy egyenlőre most itt tartok, úgyhogy valószínűleg ezt az alaplapot itt megpróbálom tényleg rendezedni teljesen, meg hogy a videójel is rendben legyen. És valószínűleg egyébként azért szemetel a képernyőn, most már rájöttem, mert nincs rajta a billentyűzet. Csak a billentyűzetben, meg ezek a gumipogácsák, amik úgy benne vannak, így el vannak öregedve, képzeljétek el olyan, hogyha a pogács így beleesik, valamelyik rövid zárat csinál a billentyűzetbe. Úgyhogy tehát már mint a régiek közül, úgyhogy az gyakorlatilag, amíg nem lesz felújítva, az a billentyűzettel baj lesz, de a videó jellel kellene valamit csinálnom, hogy egy picit szebb legyen, vagy tisztább legyen. Meg fogom nézni, hogy mit lehet azzal. Arra lehet, hogy kell lesz egy ilyen erősítő fokozatot tennem, még nem tudom, egy ilyen egy tranzisztoros fokozatot, vagy valamit majd még lehet, hogy kitalálok rá. És akkor itt tartok, úgyhogy folytatjuk ezt a gépet innen valahonnan. És a tápegységet folytatom. Nyomtottam a tápegységhez burkolatot, készítettem egy ilyen alsó részt, ugye ez lesz az alja a tápegységnek, ez lesz a teteje a tápegységnek, szellőzőráccsal, illetve van benne egy kapcsoló, hogy ezt a kapcsolót még szét kell szednem, mert ebbe a kapcsolóba, hát ugye ez elvileg ilyen úgy néz ki, hogy a világítós lenne, de nem világít, nincs benne maga a LED, úgyhogy ebbe még bele kell raknom magát a LEDet. Ugye glimlámpa lenne benne eredetileg, én ide egy ledet fogok berakni, és majd egy ellenálláson keresztül a tápegységről meg fogom járatni. Következő, itt egy tápkábel, ugye ez egy PC tápkábel, be van öntve, ugye ez egy földelt tápkábel, erről fogom levágni ezt a véget, és ugye ezt fogom bekötni. Ugye fölmerülhetne a kérdés, hogy miért nem tettem egy ilyen ajzatot magára a tápra, azért, mert akkor még nagyobb lett volna a burkolat, stb. Nem, ez be lesz fixen kötve, és ennyi. Ugyanúgy, ahogy a másik tápzsinór is. Ugye ide már a kábel kivezetők be vannak rakva, kis ilyen gumi szigetelők, remélem, hogy be fog rajta férni, ha nem, akkor majd még tágítok egy picit a furatokon. Egyébként a táp az nagyon egyszerűen lesz kivitelezhető, mert úgy van csinálva, hogy ez a kapcsolóüzemű táp ez ide pont beleül és stabilan tartja, gyakorlatilag rá lesz rakva a fedél. Szerintem 4 darab pici kis torx csavarral fogom oldalról megcsavarozni, hogy ne essen szét, és körülbelül ennyi az egész tápegység. Úgyhogy ilyen szempontból nem bonyolult az összeszerelése a tápnak. Itt igazából maga a tápegységnek tulajdonképpen maga a 3D nyomtatott ház, az ami költségként jelentkezik. Hát maga a tápegység,
ugye azt tudni kell, hogy maga a tápegység az sajnos nem egy olcsó mulatság. Most utána néztem, hogy mennyiben, nekem volt itthon ilyen tápom, de megnéztem, hogy mennyibe kerül jelenleg ez a táp, sajnos nagyon felment ezeknek is az ára. Hát nézegettem én is, hogy mert ugye nekem is kellenének még, szokott kelleni ilyen táp, és ugye ebből csináltam én például a TVC-hez is tápot, meg egyéb gépekhez, és hát sajnos még a kínainak is rendkívül fölment az ára, úgyhogy szomorú vagyok, mert pontosabban nem adják drágán, de a postaköltség drága rajta, sok rajta. Na, úgyhogy így fog kinézni a tápegység, most ezt összeszerelem, most megcsinálom szerintem magát ezt a kapcsolót, hogy világíthatós legyen, és akkor kikötöm a különböző kábeleket, átfűzöm, befűzöm, és összeszerelem magát a tápot. És ugye rögzítettem itt 2 csavarral, meg itt 2 csavarral, és elkészült a tápegység. Ugye földelt dugóval van szerelve, meg van csinálva ugye ezzel a DIN ajzatos csatlakozóval, ez ugyanaz, mint a PMD3-as, PMD85-3-nál, és ugye ilyen lett a tápegység. Hát színbe is próbáltam, ugye ez a sötét szürke, próbáltam ugye úgy csinálni, hogy illeszkedjen a gépnek a kinézetéhez, szerintem egész jó lett, úgyhogy hát ez van, ez teljesítménybe bírja a gépet, tehát ugye ezzel most már remélhetőleg nem lesz gond, úgyhogy ez is elkészült. És most visszatérek a billentyűzethez, közben csapongok itt a videóban egyébként, mert nagyon sziszifuszi munka ez a billentyűzet, és közben csináltam a tápot, meg egyéb dolgokat, úgyhogy közben azért más dolgokkal is haladok, de ugye a táp elkészült, úgyhogy most megint térek vissza a billentyűzethez, és csinálom a billentyűzetet, remélem rövidesen el fogok vele is készülni.